halló, ezt csináltam egész nap, föl alá meneteltem a hegyen, és köszöngettem mindenkinek, főszezon van, grüzdi, hello, grüzi. Annyira jó látni egy ilyen erdeiutat, ahol nincsen senki, de ez ilyenkor nagyon nagy ritkaság, és már jön mögöttem egy falka. Bebarangoltam mindent, fölmentem liftre, három hegyre ide-oda, de nem segített. Már reggel van metró a faluban, már reggel a metrón látszott, hogy itt baj lesz, mert olyan volt, mint mondjuk a délután 4-kor a Budapesten egy villamos, tele volt az egész. Én nagyon szeretem ezeket a hegyeket, de nem ebbe a főszezonban, ez ilyenkor kegyetlen, hogy olyan jó, ilyenkor egy kicsit itt ki lehet kapcsolni, egyedül lehet lenni, de nem lehet. Nem lehet, mert ilyen nincs. Mert ilyenkor tele van. Jó, ebből élünk kvázi, hogy ide járnak, oda járnak, igen, jönnek, mennek, de csak ki akartam próbálni az új kamerámat, és vettem hozzá egy mikrofont, és hogy működik. Nem volt egyszerű. Mert azért egy tömegben így nem tudok így egyedül dumálni, mert azt szerintem hülyén néz ki. Jobb lenne, hogy tenne a Brigi, de hát nincs itt a Brigi, ugye, mert nem jött ki nyárra. Így kénytelen meg egyedül dumálni. Jó azért ez a mikrofon, mert van egy hatósugara, tehát igen. Ha lehet tenném, akkor tudnék még így integetni, meg táncolni, de így benne vagyok az egészen a képben, és nincs tojásfejem. Remélem. Majd ezt otthon megnézem mondjuk a laptopon. Sehol senki. Több órát töltöttem ezzel a föl alá liftezéssel, mondjuk szép volt, de megnéztem az összes helyet, de megnéztem az összes helyet, de nem volt ilyen, hogy valahol így leültem volna, és akkor ne állt volna mellém egyből 2 ember, vagy elém. Ember azt gondolná egyébként, hogy ekkora hegyeken, akik itt vannak, tessék, ott vannak, hogy ekkora hegyeken azért így elosztanak az emberek, de igazából nem. Oda megyek majd le, ott lenn van az a falu. Ott van az a Szerfausz. Onnan jöttem, de már voltam Fiszbe, meg mindenhol. Tessék, ott mennek. Meg valaki fölhívott, itt megállok, itt van egy ilyen tök jó pihenőhely. Itt egy hintaágyak az erdőbe. Csak választani kell, hogy melyikbe akarok belefetrengeni, és akkor most telefonálok egyet. Aztán majd folytatom. Találtam egy padot. Már azóta kiderült, hogy ez egy bicikliút, de a biciklisták azok legalább nem állnak meg, hanem tovább mennek és nem köszöngetnek. Nem vagyok ennyire antiszociális, csak etente a hétből 6 napot azzal töltök, hogy ismeretlen emberekkel borzalmasan barátságos vagyok. És ilyenkor szeretnék egy kicsit úgy lenni, hogy nincs itt senki. Erre egyébként ez a szombat, ez még akkor van szabad napon, ez elég jó, mert szombaton egy csomóan elutaznak, meg jönnek, és azok először így lerohanják ezeket a büféket, meg ilyeneket, és igen, nem annyira kirándulgatnak még, de ez úgy néz ki, hogy ez teljesen mindegy, mert ilyenkor full szezonban még a szombat is olyan, mint a többi nap. Na mindegy, ez azért itt jól néz ki. Kicsit ülök, hát ha nem rongyol ide egy család. Az előbb, amikor elkezdtem telefonálni, hát az körülbelül egy pár percig tartott, mert egyből odaültek mellém. Egy nagy boldogan. Még az ott az a kanyar, ott arra felé,
az mondjuk az veszélyes, mondom, bármikor előrongyolhat egy ilyen hatalmas family, de a másik részét az útnak azt belátom. Szóval jó az erdőben, de igazából ebben az erdőben ez a jó, hogy igen, hogy itt nem annyira kell másokkal beszélgetni, meg nem kell senkivel se foglalkozni. Akkor most irány vissza a veszélyzónába. Az egyébként nagyon szép út, csak sajnos ezt többen tudják. Fú, ez nagyon jól néz ki. Na ez ilyen. Ez ilyen így üresen. Ezt szoktam hát egy héten mondjuk 3-4-szer lejövök el az úton, és akkor kiürül a fejemből az összes ilyen munkaügyi dolog. Itt még furcsa ezt a szót, hogy munka kimondani itt az erdőbe. Igazából én ezért szeretek ide járni. Jó az is, amit csinálok, de ez azért annál sokkal jobb. Na most jön egy kilátó, hát az necces, mert ott sokan szoktak lenni. Ott bizony rengetegen vannak mindig, de mázlim lesz. Nem lesz ott senki. Ha így megyek oda, akkor működni fog. Most ott a kilátó. A dolognak annyi a hátulütője, hogy azon a két fán áll, és ezen a függőhídon kell átmenni oda. Ami a én tériszonyommal nem a legsimább mutatvány, de az a jó ebben a kamerában, hogy úgy is tudok kamerázni, hogyha be van közben csukva a szemem, amikor átmegyek, mert ha itt lenézek, akkor ez egyáltalán nem biztos, hogy igen. Mert itt már oké, mert így hiába tudom, hogy két fánál, akkor is úgy néz ki, mintha igen, hogy ez van ott alattam, de akkor is itt úgy néz ki, mintha egy ilyen teraszon lennék. Már valahol már sikoltoznak a gyerekek, úgyhogy gyorsan kell ezt csinálni. Na és innen lehet látni Szerfauszt a legjobban. Oda kell majd leírni valamikor. Csinálunk egy drone-like shotot, aminek a középpontjában én leszek. Yeah! Sikerült úgy megcsinálni, hogy senki nem jött erre, bár hallom őket, de még nincsenek itt. Na szóval ilyen a dolog. Ezért azért megéri kijönni. Én ezért szeretek ide járni. Ha ezt az egészet így visszanézném, úgy, ahogy a kamera látja, így oldalról, így. Igen, akkor nem biztos, hogy ilyen bátran állnék itt, de így, hogy itt föntről nem látom, így azért ez megy. Működik a dolog. A visítás. Na jó, megyek tovább, jön a visítós rém.
Itt is van ilyen ide telepített pad. Mondjuk lehet, hogy ezt azt hiszem még régebben csinálhatták, mert igazából itt kinőttek a fenyőfák, de azelőtt itt baromi jó kilátás lehetett, mondjuk innen arra fele van. Ha leülök, akkor már annyira nincs, de azért, hogy lehet látni a hegyeket. Egyszer, amikor Svájcban voltam, ott volt olyan, hogy a szezon elején, szezont egy héttel előbb kezdtük, és akkor elmentem már kirándulni, és ezek följöttek a hegyre, és itt igazgatták a köveket, kicsit lenyírtak ott az útszélén a növényekből, hogy belőtték a hegyet, hogy jól nézzen ki, mire jönnek a turisták. Úgyhogy ilyet is lehet csinálni. Melyek, mert kezd beborulni, és itt mondjuk, ha egy ilyen elkap egy ilyen eső, akkor az elég kemény. Na, itt jönnek még nagyon komoly kilátások. És ez, ahogy megyünk lefele, egyre nő a falu, vagy város, vagy mi ez. Itt még csak így kibukkant a fák közül. De majd lesz még jobb is. És akkor innentől ilyen erdősebbre vált a terep. Mint ha valami mesekönyvben lennénk. Vannak ezek a gyökerek az úton, baromi jól néznek ki. Ez még itt egy frankó hely, ahol mondjuk nem állt lefele nézni itt viszont, mert de mindent a filmért. Hát nem tudom, az eső fog előbb odaérni, vagy én? Remélem én. Már csak itt le kell ereszkedni ezen a sziklás izén, és akkor onnantól megint csak ösvény van. Itt most lehet, hogy nem filmezek tovább. Vagy de, ha leérek itt, akkor azért, ha meg nem, akkor meg azért legyen megörökítve. Hát nem zuhantam a bokorba, ebből így nem lesz világhírnév. Na majd legközelebb megpróbáljuk újra. Na. És még megy. De már nem esik. De ezt így el tudom rakni félkézzel, ez ennyi. El. Na, volt valami akció is a filmben. Na jó, ebben a sok utazásban most már teljesen megéheztem. Egy hátránya van ezeknek az elhagyott utaknak, hogy nem ide építik az éttermeket, mert hát ez nem lenne, mondjuk itt nem lenne egy nagy biznisz ide építeni egy éttermet. Vagy lehet, hogy utána meg nem lenne elhagyatott ez az út. Úgyhogy akkor inkább kibírom hazáig, vagy a faluig. Majd meglátom, hogy találok-e valami jót. Mondjuk egyetlen egy osztrák kaját szeretek, az a Kaspressknő, de a többi az olyan, hát, ja, nem rossz. Ugye egyszer meg lehet tenni ezt a kordonbőt, meg a Wiener Schnitzelt, de mondjuk olyan van otthon is. Na, ez milyen?
Ez már itt jobb, nem? Beszélhetnénk itt is közbe, de nem kell. Itt nem kell beszélni közbe. Ja, elállt az eső. Ja, nem, már összecsuktam egyszer az elnyőmet tényleg. Akkor ezt már elmondtam. Nem baj, még egyszer, hogy mindenki tudja. Most, ha így fölfele nézek arra, ott fenn, akkor lehet, hogy ez még csak az eleje volt ez az esőnek, hogy ez még nincs kész teljesen. Nagyon úgy néz ki. Akkor rohanok. Már mennyit tudok, mert már egynek fölfele az nem. A hegynek lefele szeretek túrázni, nem fölfele. Most nem tudnék ki hozzászólni semmihez se. Na végre vége. Megint lejtő jön. Hű. Na, ismét kapok levegőt. Ezért tök jó ez a lift kártya, vagy felvonó kártya, mert amikor idejöttem a kezén 40 euró volt, most meg már 100 valamennyi, de az egész szezonban akárhányszor, itt van vagy 7 vagy 8 ilyen lift, és ezt egész szezonban akárhányszor lehet használni. Úgyhogy szerintem még így 100-al is megéri. Csak nehogy remélem ezt itt a lokál erők nem nézik ezt a filmet, és akkor nem mondják, a 100 is megéri, akkor jövőre még több lesz. Bár eddig is mindig, ez ilyen évente ment föl, szóval nem egyszerre. De nekem így megéri. És itt vagyunk a legutolsó panorámánál. Itt majd jön még egy híd. Igen, kilátásilag még ez még itt egy ilyen jó pofa hely. Itt ezen az úton jön még majd egy jópofa híd, arról viszont valamelyik nap csináltam tök jó felvételeket, amikor sütött a nap, úgyhogy azt majd beteszem azokat, mert itt már bemegyünk a faluba, itt nő a népsűrűség, és nem vagyok egy ilyen menő vlogger, aki egy csomó ember között tudna így beszélni bele egy kamerába, mert ha itt lenne mellettem valaki, akkor az egész nem tűnne fel, de így, igen, így hát van benne valami lökket. Jó divatos, nagyon divatos. Aztán szerintem megyek kajálni, utána hazamegyek, és leégetem a laptopomat, mire összevágom ezt a filmet, és akkor kiderül, hogy jó ez a szettem. Mert így, egyébként így jó. Csak hogy néz ki ez magában a filmben. Hogy kell csinálni? Így. Csak.